Tehát az X3-as, 3000 turbodizel összkerekes. AUDI mekkora színe? 3000 V6? 3000 V6 turbodizel összkerék az Audi. Tehát hasonló teljesítmény. Mondanám, hogy dízel speciál kategóriában vagyunk, de nincs ilyen, hiszen most nincsenek kategóriák, itt mindenki lehet mindenki ellen. Tehát mindenki gépjármű 3 liter turbodízel összkerék, az Audi és az X3-as BMW is. Nézzük, negyed mérföldön, azaz 402,3 méteren ki lesz a gyorsabb. X3-as jobbat rajtolt. Gyert az X3-as 1355-tel. Új gyerekek, de kemény!